tanár úrnak a felkérést és a meghívást. Szeglédi Ildikó tanár növendége, Corvinus Egyetemen, és szeretném előre bocsátani, hogy mi egy kicsit így azért a nagyon tudományos körön kívülről csöppenünk most azért vissza, én úgy fogalmaznék közétek, és a települési vízgazdálkodás fenntarthatóságáról fogunk a némi információt megosztani. Na most ezt a képet én a tegnap este kivettem az előadásomból, mert igazából az elmúlt években inkább arra voltam szocializálva, hogy kevésbé provokatívan közvetítsük az üzeneteinket, de hát itt a tanár úr reggeli bevezetője kapcsán gyorsan visszaadtam. Ugyanis a helyzet az, hogy igazság szerint a szektor fenntarthatatlanságáról tudunk a jelen pillanatban beszélgetni. Tehát települési vízgazdálkodás, illetve ezen belül is kiemelte a vízi közmű, illetve csapadékvíz a témakör. Ami alapvetően jellemzi ezt a szektort, az egy többszörösen torzult észlelése az egész tevékenységnek, a vízi közmű szolgáltatásnak, azoknak a bizonyos teremfeltételeknek és környezet, illetve gazdasági egyébként, amik ezt a szektort jellemzi, és hát információs asszimetria, ezt most végre éppen félek kimondani ezt a szakkifejezést, ez többféle relációban szabályozott között, fogyasztó, szolgáltató között, de még a szakmák között is, ugye közgazdászként nagyon sok olyan mérnökkel kapcsolatban, akik ugye egészen mások érzékelik és látják az egészet. Hát azért én hozom a három pont is fenntarthatóságos ezzel, de csak nagyon röviden, hogy elmondhassam, hogy azért a víz és a vízközmű vízszolgáltatások területe azért abból a szempontból elég speciális, hogy a társadalmi fizetők fenntarthatóságot ugye most egy rezsicsökkentés igazából kökeményen elintézte. A környezeti szempontú fenntarthatóságát a vízszolgáltatásoknak rettenetes, összetett, bonyolult és nagyon szigorú, ugye kiváló magyar adottságunk, hogy még az uniós elvárásoknál is szigorú környezetvédelmi előírásoknak, határértékeknek a határértéket várunk el a szolgáltatástól, aztán ugye az egy más kérdés, hogy ebből mi van betartva. Úgyhogy amiről most inkább szólni szeretnénk, az a gazdaság, illetve pénzügyi fenntarthatósága ennek a szektornak. És akkor haladunk inkább tovább, ezt is mindenki tudja. A tevékenység, tehát a vízszolgáltatások fenntarthatóságával kapcsolatban már régóta gondolkodunk, hogy mit lehetne egyébként ezen segíteni. Ilyen egészen újszerű, paradigmaváltásszerű előrelépésről most azt hiszem, hogy nem igazán számolok be, mert hogy igazából semmi új próbálunk a szektoron átmérni, vagy legalábbis itt ebben a körben nem újdonság az, amit igyekszünk az életciklus szemlélet érvényesítését, a vízi közmű gazdálkodás megfelelő döntési pontjain a gyakorlatba átültetni. Ugye ezzel az a nagy probléma, amivel több előadó is utalt rá, ugye, hogy a tudományos berkekben milyen eredmények, következtetések születnek, és azok mennyire tudnak a gyakorlatban érvényesülni. Hát mi gondolkodunk közgazdászként, természettudósként, társadalomtudósként, fenntarthatóságról, költséghatékonyságról, szuper számításokat tudunk végezni, nagyon ügyesen ki tudjuk számolni, hogy milyen egy költséghatékonysági mutató. A probléma az, hogy a gyakorlatban ezt a költséghatékonyságot nem mi tudjuk javítani, hanem a mérnökök, illetve óriási hatással vannak azok a közbeszerzési szakértők, jogászok, akik ezeket a hatalmas beszerzéseket egyébként a gyakorlatban lebonyolítják. Amíg nekik fogalmuk sincs, vagy hát fogalmuk is van, de igazából egész máshogy látják és közelítik ezeket a kérdéseket, addig a mi világ megváltó jószágép gondolataink igazából nem tudják kifejteni a hatásukat. Ennek érdekében még 2007-ben Károly kezdett el
a dinamikus költségelemzés módszerével ismerkedni, ami nem egy újdonság, közgazdászoknak nagyon egyszerűen el tudom mondani, ez igazából a fenntarthatósággal, fenntarthatóság elvének megfelelően elvégzett költséghatékonysági vizsgálatot jelent, ami teljes életciklus szemléletben, dinamikus szemléletben és a reál értéken, reál gazdasági megközelítésben gondolkodik. Első körben a változatelemzéseket, a víziközmű beruházások tervezésének egy igen korai fázisát próbáltuk megfogni ezzel, hogy ott ezek a fontos alapelvek érvényesülni tudjanak. És amit itt szeretnék még kiemelni, hogy ahogy mondom, ugye ez nem egy újdonság, tehát nem mi találtuk ki, viszont ami óriási fontos dolog benne, hogy az egész módszertan, illetve útmutató úgy van kialakítva és fölépítve, hogy mérnökök, közgazdasági háttérrel nem rendelkező szakértők számára is befogadható, emészhető legyen, hogy tényleg ők is be tudják építeni a napjaink közé. Már a dinamikus költségelemzés módszer is ugye ezt a teljes életciklus szemléletet alkalmazza. Ez most egy roppan trendi, egy újabb ugye gumicsont, amin sokan uniótól kezdve mindenki rágódik, most közbeszerzési reform zajlik az Európai Unióban, 2014-ben új közbeszerzési direktívák vannak, amíg igyekszik tovább még inkább, ugye már korábban is volt, de a következő cikluson még inkább előtérbe helyezni a minőség alapú kiválasztást közbeszerzések során. Az életciklus költség egyébként, ez már eleve nagyon félelmetesen hangzik sok érintett számára, itt ebben a körben talán annyira nem, de a mérnökökkel, jogászokkal beszélgetve egyből, ugye ami externáliákkal kapcsolatos vívódásainkra és a kismadárkák, nem tudom, szárcsapásainak a pénzben való kifejezésére gondolnak, ugyanakkor ennek azért van egy sokkal jobban megfogható, egzaktabb része is, ugye azok a közvetlen költségek, amit egyébként minden szakirodalom is szerintem nevesít is, amit egyébként most igyekszünk átvinni a közbeszerzési döntés után. Jó, ehhez átnéztük az összes tenderletet, ez tényleg nem egy új dolog. Nagyjából így néznek egy tipikus költségstruktúra. Ez egyébként nem csak vízi közművek esetén, ugye minden komplexebb beruházásra értelmezhető, nyilván vannak kezdeti költségek, majd aztán a működés használat során felmerülnek valamilyen további, ugye valami erőforrásokat felhasználunk, és rövidebb élettartalmú eszközöket pótlunk, és ugye aztán megfelelően életciklus végén is elgondolkodunk, hogy ott merülnek-e fel költségek. Vízi közművek esetén ez ugye nem feltétlenül van, hiszen ezek ugye újra termelendő, alapvető infrastruktúrák, úgyhogy ez nem feltétlenül jelent. Ami fontos egyébként, és amiért első körben azt gondoljuk, hogy a vízi közmű szektorban, illetve ezen a területen sikerülhet ezt az életciklus költséget, mint közbeszerzési értékelési szempontot érvényesíteni a gyakorlatban, az az, hogy az externáliákkal kapcsolatban itt azért némileg egyszerűbb a dolgunk. Ugye a vízi közmű szolgáltatással kapcsolatban negatív externália, tehát költség, amit figyelembe vennénk, egyrészt már vagy a környezetvédelmi előírások által eleve internalizálva van ugye a beruházásban, vagy pedig csak átmenetileg lokálisan jelentkeznek, messze elmaradnak nyilván a köztársadalmi pozitív externáliák mellett, és valóban elsősorban arra kellene koncentrálnunk jelen pillanatban, hogy ilyen konkrét erőforrásokat is, abban mennyit, milyen értékben használunk fel egy beruházáshoz. Na, ami még a szektor fenntarthatóságával kapcsolatban ugye egy fontos, szintén sokat rágó gumicsont, ez a bizonyos költség megtérülés elve. A vízkeret irányelv ezt mondja a 9. cikkejében, hogy figyelembe kell venni tagországnak a költségek megtérülésének elvét, környezeti és vízkészlettel összefüggő költségeket is. Na most ez az a gumicsont, amin egyébként még a bizottsági szakértői munkacsoport is elvégzett. Az előző ciklusban volt egy munkacsoport, és feladatul kapták a bizottságtól, hogy dolgozzanak ki erre vonatkozóan útmutatót, ami nagyon sokat dolgoztak, nagyon sokat vitáztak, és végül nem fogadták el, mert egyszerűen nem tudott az a bizonyos konszenzus megszületni.
ami kellett volna, mert igen. Ez már a 15 perc? Nem, ez a 10 perc volt, úgyhogy haladok is. Igazság szerint, ami fontos, és hogy azért, amiről majd Károly utána fog beszélni, ez egy régi szakirodalmi hivatkozásból, ugye a víz, illetve a vízszolgáltatások költség szerkezetét, hogy már végre elős beszéltem szóval, próbálja ábrázolni. Amit szeretnék kiemelni, tesz majd, hogy capital charges. Ugye, hogy mik itt ennek a költség struktúrának a valódi belső arányai, igazság szerint. Ezt nagyon sokat elemzik, és még Károly hozik nektek némi számokat erre vonatkozóan. A valóságban sokkal inkább ekkorának kellene lenni igazából az ezzel kapcsolatos költségeknek a döntő többsége az infrastruktúra újratermelésével kapcsolatos költség kellene. Költség. Ugye a vízkeret irányelvben, vízgazdálkodási tervekben kell jelenteni az uniónak a költség megtérülés szintjét. Ez egyébként meg is teszi az ország is, ugye a jelentettük 90% körüli a jelenlegi megtérülési szint. Egyébként maga a VGT is egyébként megjegyzi, hogy ez ugye a vízi közműszolgáltató könyvei alapján kiszámított érték. Amiben majd Károly elmondja, hogy ugye pont ez az infrastruktúrával kapcsolatos költségtétel hát sehol sincsen a felének a felese. Úgyhogy ez egy szám, de igazából sokat nem jelent. Jó, és akkor ez már csak egy ilyen, tényleg ilyen gyors átvezetés, ugye, ami szintén egy nagyon fontos a specialitása a szektornak, hogy még normál országok esetén, hát ide mondjuk rakhattam volna ilyen hullámos egyenlőség jelen, általában az érték, a költség és az ár az nagyjából egy szinten van. Hát az esetünkben ugye a szolgáltatás árának semmi köze az infrastruktúra költségéhez, és végképp köszönő viszonyban sincs a víz valódi értékével, úgyhogy ez számos gazdálkodás és szabályozás jellemzési problémát és akkor időt is tartom a felvéleket. Már szükség nem is van, amit mondani. Annyit talán a beköszönés képen, hogy amíg sokaknak az itteni intézményhez van közük kőszegen, nekem annyi, hogy a Kőszeg város és aztán minden szombatai kerülő településeknek a csatornáját, meg a szennyvíztisztítását terveztük, meg építettük, és nem utoljára a kártás ünnepséggel jártam Kőszegen, viszont akkor folytatva azt, amit Ildikó elkezdett mondani, itt a UNEP megbízásával készült egy nagy hatalmas átfogó elemzés arról, hogy infrastruktúra szempontjából miket kell fejleszteni, és ezen belül, hogy itt ez a millió-millió, ez a trillió, vagy most mondjuk is billió, magyarul billióként lett felírva, csak USA dollár, hogy ez mekkora értéket képvisel, ezt szerintem ne is találgassuk, még itt közgazdász körökbe sem. Ellenben az, hogy ennek több mint fele a vízes infrastruktúrával kapcsolatos, az engem nagyon meglepett, és abban a szempontból megragadott, hogy tudjuk, hogy érezzük azt, hogy miről beszélünk, akár egy települési vagy össztársadalmi szempontból. Itt ezzel a költségstruktúrával kapcsolatosan csak egy sorra hívnánk fel a figyelmet, itt különböző költségnevenként, különböző anyag, bér, egyéb ráfordítások, és az érték csökkenés víziközmű szolgáltatások belül, illetve a víziközmű szolgáltatóknál. Nálunk ez 10%, illetve 10% alatti érték, még mondjuk Németországban 45, Svájcban a vízdíjaknak a 69%-a, és ebből tudnak mondjuk Svájcban egy a hálózatra vetítettem US szinten 1-2%-os bótlást, Németországban egy a hálózat összhosszára vetítettem nagyságban 1%-os, Magyarországon pedig ez a 0,4-0,2%, egy bótlást, ami egyébként egy nagyságrendileg 500 éves várható élettartalmat generálna vagy indukálna. Zárójelben teszem hozzá, az ábrák között nem fog szerepelni, általában szoktuk hozni az elmúlt 25 év közel 1300%-os kumulált inflációs tömegét, ami egyéb fogyasztási javak esetén különösebben nem ver senkit agyon, meg
körben el is felejtettük, hogy három napon volt a kenyérből a tej, vagy hasonló, mert ugye a bérek is hozzáidomultak, változtak. Viszont pont ez az infrastruktúra az, ami adott esetben 50-80-100 évvel ezelőtt épült, és még mindig ugyanazokkal az értékekkel van bent a könyvekbe. És akkor itt jön egy tétel, ami viszonylag újdonság, pont ebből fakadóan, hogy tudni, erre döbbentünk rá, szó szerint egy rádöbbenés volt, hogy a vízigözmű szolgáltatóknál, az önkormányzatoknál még mindig a 60-as, 70-es évek aktiválási értékeivel vannak ott a közművek, és akkor megint csak nem hozzuk azt az ábrát, ami azt mutatja be, hogy egy lineáris értékcsökkenéshez képest egy 3-5%-os, és nem beszélve évi 10-20%-os infláció milyen mértékben semmisíti meg, illetve csökkenti az eszközök értékét, merült fel az, hogy itt újra kellene értékelni, és aztán indult el egy a víziközmű törvényben meghatározottak egy vagyonértékelés, tehát a víziközmű vagyon újraértékelése. Jelenleg a mi rendszerünkben itt egy klaszter szakmai háttérszervezetek együtt állása, közös módszertan, szoftver egyébek állnak mögötte, 1800 település, közel 1800 településnek az értékelés zajlott le, és ebből látszik az, hogy a víz és szennyvizes, illetve a vonalas és pontszerű létesítményeknek az érték csökkenése, illetve az értéke hogyan áll, illetve, és talán ez az, ami ha most stratégiáról beszéltünk, vagy fenntartatóságról, hogy egy 2014 és 2064 közötti következő 50 éves időszakra jelzi azt, hogy a különböző infrastruktúrális elemekből, víziközmű infrastruktúra elemekből, vízvezetékek, csatornahálózatok, vizes, pontszerű, tehát víztisztító művek, egyebek, szennyvíztisztító létesítményeknek a pótlásából a következő időszakban mikor, mire kell és mennyit kell költeni. Ez az 1800 település összesítettje, ha ehhez képest az egyes településeket nézzük, mondjuk például ezt a Kőszeg Szombathely viszonylatában ezeket a kis településeket, amik itt erre a csatornára, amik egyidőleg épültek meg és lettek fölfűzve, akkor ugye az ő esetükben egy nagyságrendileg 50 év múlva esedékes egyszeri csatorna pótlás lesz. Ugyanez a helyzet a vízvezetékekkel, a kis településeknél, ahol valamikor a 70-es, 80-as években megkapták a úgymond a hálózatos vezetékes vizet, és talán semmi más nincs, mint egy kutyuk, meg egy valami egyéb létesítmény, egy víztározó mondjuk, akkor körülbelül az elkövetkezendő 5-10 éven belül, jellemzően egyébként a hálózat 50% az aszbesztcementcsőből van, tehát ez csak megint egy kicsit a fenntartatósághoz, akkor ezeket a vízvezetékeket az elkövetkezendő időszakban, és akkor itt még egy kicsit 10 évekre bontva, ez a csatorna közműnek a pótlási rendje, ez a víz közműnek, itt különböző, ezek az összesített adatok, de ehhez képest a település méret és település és infrastruktúra elleni csoportok szerinti megosztásban különböző értékelési formákban ezekkel foglalkozni kell, illetve foglalkozunk, most itt kicsit több eszembe a víziközmű szektor részéről. Amit viszont stratégia szempontjából szintén víz, szennyvíztechnikai szövetségként és Európai Vízügyi Szövetségként is hangsúlyoznám, hogy ez nem a víziközmű szolgáltatók szövetségét, tehát mi nem a szolgáltatóknak az érdekképviselete vagyunk, amivel foglalkozunk, és amivel Európa nem foglalkozik, hasonlóan egyébként mi Magyarországon sem, hogy tudnék a vízfogyasztás trendjében, amiben egyébként mi is bedolgoztunk, az Európai Környezetvédelmi Ügynökség készít egy általános felmérést, hogy az elkövetkezendő 50 év, 30 év víz szükségletei hogyan alakulnak, mezőgazdasági, ipari, település, lakossági és ott a fogyasztó. De ebben nem tartozik bele a csapvíz, a palackozott vízfogyasztás. És ugye itt sem egy kancsóval működünk, és hogy itt Ildikó mondta, hogy a lakossági percepció a 3000 polgármesternek szövetségek működésben tartottunk eladásokat, mindig fel szoktam tenni a kérdést, hogy mennyi ilyen palack fér be egy körméterbe, és a standard válasz az a 100 liter, tehát az 1000-szeres szózó az föl sem merül, és nemzetközi
kutatás arról, hogy az emberek mit gondolnak egy palack és egy kancsó víz esetén, hogy melyik a drágább, mi kerül többre, egy kancsó víz vagy egy palack víz, és változóan, egyébként jellemzően a délebbi országokban, azt 40%-a, tehát a választóknak minden 10-ből a negyedik 4, tehát 10-ből 4, 40%-a válaszolta azt, hogy a kancsó víz drágább, mint az a palack víz, a palack boldaszágú víz. Ehhez képest pedig a helyzet az az, hogyha egy nagyon átfogó, tehát egy ilyen nem túl részletes, áttekintéssel rápillantunk arra, hogy Magyarországon, tehát makrogazdasági össztársadalmi szinten mennyi palackozott vizet fogyasztunk, ez jelenleg kb. 0,7 liter per fő per nap, ehhez képest a normál vízfogyasztásunk, tehát a hálózati lakosság, az 100 liter per fő per nap. Még ezt a csapvizet, most az euróba végigvitt érték, és most a belső számokra nem is utalnék rá. A lényeg az, hogy már most többet költünk palackozott vízre, a fenntarthatatlan hulladék és egyéb mindenféle észszállítás és logisztika és egyéb ártalmaival, már most többet költ a társadalom, mint a hálózatos vízellátásra, pedig még csak 0,4 litert fogyasztunk fejénként. És hogyha elveszítjük a csapvízbe vetett hitet, akkor ez adott esetben pillanatok alatt az 1-2 liter nagyságrendre megy, ami azt fogja jelenteni, hogy a jelenleg víziközmű szolgáltatásra fordított lakossági rezsiköltségnek a többszörösét fogjuk fizetni, és még mindig fenntarthatatlan vizet fogunk és vízellátást fogunk élvezni. Ezt majd az ajánlások szintjén azért fogalmazom meg, hogyha valaki ezzel kutatási szintet szeretne foglalkozni, akkor mi, mint tüzesen kellene nagyon örülni. Összefoglalásképpen is akkor ez az utolsó. Egyrészt a fenntarthatósági megfizethetőség érdekében itt a közbeszerzés életciklusszemlélet. Ezen nagyon rajta vagyunk, itt az éppen az előbb a szünetben, mi volt a közbeszerzési hivatalnak az elnöke, aki számára egyébként Tűdifa előveszett útmutatót, egyiket, amit készítettünk egyébként a könyvkös költségrendésről is, és ez pedig a közbeszerzések számára, hogy a 40 ezer hazai szereplő, önkormányzatok, önkormányzati vállalatok, illetve ajánlattevők tudják azt, hogy életciklus költséget hogy kell számolni, vagy hogyan kell közös nevezőn értékelni. Mindegy, készítettük, és úgy néz ki, hogy ez meg fog jelenni, illetve a hatóság elhozza. Képzési program mindenki számára. Tehát a műszaki gazdasági, tehát nem csak a gazdasági képzésben, vagy a közgazdászképzésben, a műszaki képzésben is, ezen minden vonalon rajta vagyunk. Az ágazati vagyongazdálkodás hosszú távú finanszírozásának a stratégiájának a kialakítása. Tehát ha lakossági tehervállalás vagy bevételi szempontjából nem lenne megfizethető, amire még egyszer hangsúlyozom, ha a palackozott vizet meg tudjuk fizetni, és sok helyen, akár olcsó, mindegy, akár alacsony jövedelmű családokban is megvásárolják, akkor a közüzemi vízellátásra egy picit többet költenénk, egészen biztos, hogy akár a klórozásra sem lenne például szükség, hogyha a hálózatokat lecserélnénk, mert akkor nem szennyeződnének vissza a betett a vizek. A vízérték kommunikáció stratégiai cél. És egyébként pedig csatlakozom a valamelyik korábban szólóhoz, hogy a vízkeret irányelvben, tehát a vízgazdálkodási tervekben megvannak azok az irányelvek, megvannak azok a rendeletek vagy rendelkezések akár a költségmegtörés oldaláról, amelyek mentén egyébként fenntartatóan lehetne működni, ha nem lenne az a rövidtávú érdekellentét a politika működése és a fenntartatóság között, hogy az esetben egyszerűbben rezsicsökkentést meghirdetni, és aztán